A Nagy Laci, hallasz engem? Lóbáld meg a lábad. Oké, köszönöm. Próbáld már meg valahogy felvenni a kapcsolatot a leszállóval, mert így nem húz át a rádió, és kérdezd már meg, hogy hányan vannak lent. Nyilván majd, hogyha nem éppen lerohadsz, hanem elkezdesz, vagy kiemelkedtél rendesen, és el tud engedni majd a kupolást. Keresem továbbra is a leszálló, hallasz engem, Vétel? Köszönöm. Az lenne a kérdés, hogy hányan vagytok lent, és abból hányan akarnak följönni. Halló. Valami beleforgalmazás volt. Hány darabon vagytok lent? Hallotta valaki? Én igen. Ismétel, Gyula, hányan vagytok lent?